közben, akkor az itt lévő uraktól is egy-egy személyigazolványt legyenek szívesek átadni. Mire feladnánk? Belterületről? Arra, de nem belterület, rendőri intézkedés történt. Itt bent semmi nem Jó, történt. felszólítottuk önöket is, jó? Ki az, aki megtagadja adatainak bemondását, vagy a személyigazolvány átadását? Senki, de mi is szeretnénk az önökét. Minden. De ha figyeltek volna, akkor az őrnagy úr közölte. Utána megkapják, jó? Akkor először is egyenként lépjenek ki. Aki hajlandó igazolni magát, vagy az adatait bemondani, az kilép, akit nem, azzal szemben kényszerintézkedés. Rendben, megyünk együtt. Akkor jöhet a következő, bemondja az adatait nekem. Ön is a kamerával. Egysoros vonat legyen jó? Hartyányi néven van. Egysoros vonat, jó? Akkor bemehetek addig? Még szólok neki? Bemehetek Nem kell Hartyányi néven? egyelőre. Az ügyvédemet! Becsöngetünk is ki, nem? Csönges már be, Marti. Nem mozgok. Anikő, gyere már ki! Ideje hátamon, nem mozgok. Nem kell adatait bemondják, hogy ügyvédesen. Nem fogok mocorogni. Jó. Gyere ki! Ő a Hartyányi néven. Jó, akkor ruházott át a ruhást. Légy szíves. Jó, ha felállok magamtól. Jó. Csak egy lakás fúrt meg a telefon. Jó, és miután önöket igazoltatják, legyen szíves eltenni a kamerát, mert rendőri intézkedés közben nem használunk képfelvétel, maximum a rendőrök. Úgyhogy legyen szíves eltenni, mert ha nem felszólítom. Tehát most legyen el. Most igen, ebben a pillanatban. De kocsiukkal